Cecil Jordanov ötlete alapján. Vadászkutyák A-tól Z-ig. Az Auvergne vizsla. Rendezte Cecil Jordanov. Ha korabeli iratokat vagy fényképeket tanulmányozunk, az összes kutyafajta történetében találunk bizonyítottan igazakat az állítások között, de a tények mellett sok a feltételezés is. Nézzük először a tényeket. Abban biztosak vagyunk, hogy az Auvergne vizslát Máltáról a lovagok hozták magukkal Cantal tartományba a máltai lovagrend feloszlatásakor, ezelőtt körülbelül 200 évvel. Az is valószínűnek tűnik, hogy a máltai lovagok kutyái valójában 14. Lajos francia király fekete és fehér színű vadászkutyáinak a leszármazottai. Más feltételezések szerint a Máltáról elmenekített kutyák a francia és a spanyol vizslák leszármazottai, és erről tanúskodik D-port több festménye is. Sokan állítják azt is, hogy az Auvergne vizsla egy spontán létrejött faj, ám ez a feltételezés nem állja meg a helyét. A tudatos tenyésztést több korabeli irat is alátámaszt. Jean Lassandre, az Auvergne Vizsla Klub titkára. Az Auvergne Vizsla Klub alapító elnökének, Bori úrnak a közelmúltban találtuk meg az emlékiratait. Ezek a dokumentumok minden kétséget kizáróan bizonyítják, hogy az Auvergne vizsla Máltáról került Franciaországba. A menekülő máltai lovagok hozták magukkal francia birtokaikra, amikor a sziget elhagyására kényszerítették őket. A fajta neve a Cantal tartománybeli Auvergne megye nevéből származik. A lovagok az itt elhelyezkedő birtokaikra hozták a kutyáikat. 1913-ban állították fel a fajta első sztenderdjét, amely sok hasonlóságot mutatott az akkoriban népszerű vadászkutyák fajta leírásával. Az Auvergne vizsla bőre több helyen redőzött. A fej hosszúkás és keskeny, a fülek a kutya méretéhez képest nagyon hosszúak és lelógóak. A jelenlegi Auvergne vizsla nem felel meg minden részletében az 1913-as sztenderdnek. Az akkori tenyésztők a keresztezésből született utódokat megtartották és felnevelték, mert úgy vélték, hogy ez előnyére válik a fajtának. Az eredeti sztenderd szerinti kutyákat inkább hajtókutyáknak tartják, mint vadászkutyáknak, mivel feladatuk csupán a vad felhajtására terjed ki. Ezt támasztják alá D-port ábrázolása is. A múlt század elején a kutyatenyésztő szakma képviselői az Auvergne vizslát a pointerek közé sorolták a fajta nyilvántartásokban. Ezt a fajtát a walesi kék pointeren kívül keresztezték még a spanyol puntával is. Legalábbis erről tanúskodnak a múlt századi kutyatörzskönyvek. Elsősorban a walesi pointerren való keresztezés gyakorolt nagy hatást a fajtára. Mind a walesi, mind a spanyol kutya robosztusabb alkatú, nagyobb testű, mint az Auvergne vizsla. A walesi kék pointerről biztosan tudjuk, hogy az Auvergne vizslához hasonlóan a máltai lovagok hozták a kontinensre. Néhányan azonban úgy vélik, hogy a walesi kék pointer és az Auvergne vizsla valójában ugyanaz a fajta, de bizonyítani máig sem tudták.
Ahogy önök is láthatják, ez a kutya kiválóan elboldogul a mocsaras területeken. Megkeresi, felhajtja a vadat, felzavarja a kacsát a nádasban, és a megsebzett, lelőtt kacsát is megtalálja, akár még a mély vízben is. Keresés közben folyamatosan jelez a vadásznak a hangjával. Mindezen tulajdonságai miatt kiváló vadásztárs. Az auvergne-i vizsla, akárcsak a többi vizsla, kitűnően vadászik szárnyasokra. A vágy, hogy örömet szerezzen a gazdájának, és az a könnyedség, amivel alkalmazkodik a körülményekhez, szinte mindenre képessé teszi. Claude Huguény, az Auvergne-i Vizslaklub elnöke. Elsősorban azok kedvelik, akik kacsára vadásznak vele, de nem vetik meg azok sem, akik kutyafalkával mennek nyúlra. Bármilyen körülmények között jól teljesít, akárcsak a Rajna túlpartján élő rokona, a német vizsla. Mindazonáltal nem szabad összekevernünk a tenyésztés és a vadászat elveit. Ezt a kutyát kizárólag szárnyasok vadászatára tenyésztjük. Az auvergne-i vizsla született vadászkutya, nem pedig kettelésből tartott sportkutya. Nagyon jó futó, de hosszú távon hamarabb elfárad, mint más fajtatársai. Kiváló tulajdonságokkal rendelkezik, lelkiismeretes, hűséges kutya, és módszeresen hajtja fel a vadat. A vadásznak épp úgy engedelmeskedik otthon, mint az erdőben. Ez a kutya elsősorban kemény és kitartó, ám érzőszívű vadászoknak ideális, akiknek egy ellenálló, bármit elviselő kutyára van szüksége, amely kiválóan elboldogul a legbarátságtalanabb terepen is. Jól vadászik a bozótban, és a hőség sem árt meg neki. Keresd! Gyerünk! Hopp, hopp! A kutyát az összes szárnyas érdekli, ám kedvence a szalonka. Azt azonban nem tudjuk megmagyarázni, hogy számára miért ennek a vadnak van a legnagyobb vonzereje. A kutyát hajtja a vadász szenvedélye és az a vágy, hogy örömet szerezzen gazdájának. Attól a pillanattól kezdve, hogy megérezte a vad jelenlétét, már senki és semmi sem állíthatja meg. Morgan kapitány a Bahamákon horgászik. Nem turista, a vacsorájáért dolgozik. Horgászat a megélhetésért ezen a héten a Fishing and Hunting csatornán. Ezúttal Bob Ward kapitánnyal indulunk egy felejthetetlen horgásztúrára az alaszkai Barents-szigetekhez. A tapasztalt horgász és vendégei óriás laposhalra vadásznak, amely egy igazi sporthal, és nem mellesleg az íze is fantasztikus. Gyönyörű tájak és kapitális fogások. Fedezzük fel Alaszkát ezen a héten a Fishing and Hunting csatornán. Vadászat és horgászat Skandináviában. Ezen a héten a Fishing and Hunting csatornán. Döme Gábor
Gábor mesterhorgász ezúttal a folyóvízi féderbotos horgászat rejtelmeibe vezet be minket. Miközben bejárja Magyarország halban gazdag folyóit, fontos és megszívlelendő horgásztaktikákat árul el. Márna, dévérkeszeg, jászkeszeg. Csak néhány fajta, amelyekből nem egyszer kapitális példányok is horogra akadnak. Féderbottal folyóvízen, ezen a héten a Fishing and Hunting csatornán. Gyerünk! Keresd meg! Ez az! A meglőtt vadat könnyedén megtalálja. Ez a tudomány a vérében van. A helyzet azonban bonyolultabb, ha mindezt verseny közben követeljük meg tőle. Ilyenkor a kutya eszére, találékonyságára kell hagyatkoznunk. Daniel Munini, kutyakiképző. A vadászszenvedés, az a módszeres, de semmiképpen sem erőltetett keresés kombinációja szép eredményeket szokott hozni, mint ahogy azt az előbb is láthatták. Gyerünk! Gyerünk! Gyerünk, hozd ide, hozza! Gyere szépen! Gyere, gyere, gyere! Gyere! Ez az! Az auvergne vizsla egyszerre erős és elegáns, robosztus és kecses. Legfőbb ismertetőjele az európai kontinentális kutyákra is jellemző fejtípus, melynél a koponya és a pofa széttartó vonalait figyelhetjük meg. Az auvergne vizsla szemei mélyen ülők és ovális alakúak. Színük gesztenyebarna, ami lágy, intelligens pillantást kölcsönöz a kutyának. A szemén látszik leginkább, hogy mennyire szereti a gazdáját. A fülek meglehetősen hosszúak és lelógóak, de sohasem redőzöttek. A fejhez símítva a száj sarkáig vagy az orr elejéig érnek. A koponya ovális alakú, de a túl nagy méretű koponya nem felel meg a sztenderdnek. A nyak közepesen hosszú, a hát egyenes és masszív. A kutyafara szintén erős, robosztus, ami lehetővé teszi a vadászatot a legnehezebb terepen is. A mellkas a térthajlatig ereszkedik, nagy helyet biztosítva a tüdőknek, ezzel javítva a kutya állóképességét. Az állat fara tipikusan auvergne. A csípőcsont a gerincoszloppal körülbelül 25 fokos szöget zár be, a farok a gerincoszlop vonalában folytatódik. A lábak izmosak, a kutya testével valamivel több mint 90 fokos szöget zárnak be. Ez a tulajdonság is a kontinentális kutyák sajátossága. Ezek a kutyák inkább a kitartásukról, mint a gyorsaságukról ismertek. A kutya bőre több helyen redőzött, relatíve vastag, hogy megfeleljen a nehéz terep támasztotta követelményeknek. A bőr alatti kötőszövet nem zsírosodik el, ami az angol kutyák egyik fontos jellemzője. Ezt a tulajdonságot az auvergne vizsla walesi őseitől örökölte. A szőrzet rövid, de sűrű. Színe kizárólag fekete lehet, fehér foltokkal tarkítva. Az előttem álló kutyán a foltok jóval dominánsabbak, mint egy átlagos egyeden. A sztenderd szerint helyesebb, ha a fehér foltok nem alkotnak összefüggő felületet. A sztenderd kivételesen megenged egy másik színváltozatot is. Ez szerint a fekete és fehér szőrszálak elegye szürkés. Antracithoz hasonló színt alkot, ami olykor őszes hatást kelt. A sztenderd szerint a szukák marmagassága 53 és 59 cm között mozog, a kanoknál 57 és 63 cm a határ, de az ideális marmagasság a 60 cm.
Az auvergne vizsla futás közben gazdaságosan osztja be energiáit. Kitűnő hosszú távfutó, ám rövid távon lemarad az angol kutyák mögött. A vadásszal folyamatosan tartja a kapcsolatot. Egésznapos vadászatra is bátran vihetjük, kitartóan üget a vad nyomában, csak nagy ritkán áll meg, hogy körbeszimatoljon a levegőben. A képen látható kutya kiválóan mutatja, hogy mit várunk el az auvergne vizslától. A hát egyenes, a kutya a fejét a hátvonalában tartja és előre néz. A nyak tengelye kis szögben emelkedik, és az állatmozgása kecses és ruganyos. Amikor változik a terep és kijutunk az erdőből a mezőre, vagy fordítva, a mezőről beérünk az erdőbe, a kutya visszavesz a tempóból, lassít egy kicsit, hogy legyen ideje körbeszimatolni. Jackie Robin kutyakiképző bemutatója. Kiinduló pontunk legyen a kitartóan futó kutya. Amint észleli a vad jelenlétét, visszavesz egy kicsit a tempóból, lassúbb kocogásra vált, és a fejét feltartva beleszimatol a levegőbe. Megpróbálja behatárolni a vad tartózkodási helyét, felmérni a vadtól számított távolságot. Amint beazonosította a vadat és megközelítette az ideális távolságra, a kutya megáll és felemelt fejjel és farokkal, kicsit begörbített háttal jelzi a vadásznak a vad helyét. Gyerünk! Gyerünk, gyerünk, keresd! Keresd! Amint parancsot kap a vadásztól, hogy lopakodjon, a cserkészést sokkal lassabban és óvatosabban folytatja. Claude Eugénie, az Auvergne Vizsla Klub elnöke. Bár nem a földön kúszik, de mégis odalapul egy kicsit a talajhoz, hogy jelenlétét elrejtse a préda elől. Semmiképpen sem szeretné, ha a vad idő előtt észrevenné. Jól idomított, ügyes vadászkutyákat nevelünk, de a legfontosabbnak mégis a vadász és a kutyája közötti kapcsolatot tartjuk. Ennek a kapcsolatnak a leglényegesebb eleme, hogy a kutya minden körülmények között figyeljen és hallgasson a vadászra. Csak így alkothatnak eredményes párost. Az állatorvos számára az auvergne vizsla nem a legjövedelmezőbb páciens. Erős, egészséges fajta, nagyon ritkán betegszik meg. A fertőzésekkel szemben is igen ellenálló. Olivier Sicard, állatorvos. Nem is tudok említeni a fajtára jellemző örökletes betegséget. Bár létezik néhány tipikus betegség, amikkel időről időre találkozunk. Ezekre fontos, hogy odafigyeljünk. Ilyen elváltozás a szemhéj befordulása, amit szaknyelven entrópiumnak nevezünk. Szerencsére ez a betegség könnyen gyógyítható. Láthatjuk, hogy a kutya fején szokatlanul sok bőr van, a fülek pedig lelógóak. A bőr redőzöttsége miatt fennáll az ajkak állandó nedvességének veszélye. Ez elősegíti a Staphylococcus nevű baktérium elszaporodását, ami gyulladásos folyamat kialakulásához vezethet.
A fajtára jellemző másik, igen gyakran előforduló betegség a hosszú fülek egyenes következménye. A hosszú, lelógó fülek esetében a hallójáratok könnyen begyulladhatnak, ezért rendszeres gondozást igényelnek. A hosszú, nagy testű kutyáknál előfordulhat még bélcsavarodás, aminek jellemző tünete a kutya gyors felfúvódása. Ilyenkor azonnali állatorvosi beavatkozásra van szükség. Ez a fajta nagyon szapora. Ezért a szukák esetében a méh kiemelt fontosságú. A nagytestű szukakutyák időskorukban egy krónikus, gennyes méhgyulladásban betegedhetnek meg. Öregkorukra méhük megereszkedik, és a méh által kiválasztott anyagok felgyülemlenek a méhüregben. Ez a váladék egy fertőzés következtében begyulladhat, és nem tud távozni az állat szervezetéből. Azért, hogy ezt a betegséget megelőzzük, a szukák méhét 7-8 éves korukban műtéti úton eltávolítjuk. Így később már nem szenvednek ettől a betegségtől. A kutyák várható életkora 13-14 év. A kutya életében nagyon fontos a megfelelő bánásmód. Ne változtassuk meg a környezetét, amihez hozzászokott. Ne alakítsuk át gyökeresen az életstílusát, és akkor is foglalkozzunk vele, amikor öregsége miatt már nem vehet részt a vadászatokon. Megfelelő gondoskodás mellett sokáig élhet. A vadász lehetőség szerint az egész évet töltse a kutyája mellett. Ezt jelentősen megkönnyíti, hogy az auvergne vizsla a lakásban is jól érzi magát, könnyen megtalálja a közös hangot a gyerekekkel. Nagyon játékos, hízelkedő, ragaszkodó, hűséges típus. Néha túlságosan is ragaszkodó, és ez ideális házi kedvencé teszi, bár mi elsősorban vadászkutyát akarunk nevelni belőle. Ezek a kiskutyák 3,5 hónaposak. A játék lényege, hogy ne kapják el a tollat. Ez az első alkalom, hogy ezt játszom velük. Nem tűnnek túl érdeklődőknek. Madárszárnyat, most éppen kacsaszárnyat kötöztem a madzag végére, hogy felkeltsem az érdeklődésüket. A kölyök mozdulatai egyre jobbak. Ösztönösen tudják, hogy mit kell tenniük, mit várunk tőlük. Azonban nem szabad elfeledkeznünk arról sem, hogy az ígéretesen induló, jól teljesítő kiskutyából nem feltétlenül válik felnőtt korára is kiváló vadászkutya. Elevenen él bennük a vadász szenvedély, a ragadozó állatok vehemenciájával vetik magukat a torra. A játék során megtanulják azt is, hogy nem mindig célra vezető nekirontani a prédának. Ez a kölyök különösen tehetségesnek tűnik. Hopp! Farkas szemet néznek a préda fölött. Mind a ketten jól teljesítenek. A játék hozzátartozik a kiskutyák neveléséhez. A kölykökön már most észrevehető a fajta számos ismertetőjele, többek között ilyen az auvergne vizslára jellemző lejtős far, valamint a határozott vonalú, egyenes gerincoszlop. Gyertek! Gyertek szépen! Gyertek! Gyertek! Az auvergne vizsla idomítása fő vonalaiban megegyezik a hozzá hasonlóan intelligens fajták idomításával. A kutya intelligenciájához kitűnő szaglás és erős vadászszenvedély párosul. Ezen tulajdonságai ellenére sem tartozik a korán érő kutyák közé. Kiképzését nem szabad idő előtt elkezdeni. A kutya nevelése és kiképzése ritkán ütközik akadályokba.
Nagyon szereti az embertársaságát, közel áll a gazdájához, ellenben nehezen viseli a felé irányuló agressziót. Elsősorban bizalommal teli légkörre van szüksége. Közreműködött Bácskai János, Koncz István, Fellegi Lénárd, Gubányi György. A magyar változat munkatársai: Roden Gábor, Subkégel Sándor, Gémesi Krisztina, Szőnyi István. A szinkront az IKO Kábel TV Kft. Megbízásából a Hangkép szinkroncsoport készítette. Marokkót mindenki az ősi városok, a sivatag és a tuaregek miatt ismeri. Kevesen tudják, hogy az itt élő szegény embereknek a tenger nem a nyaralást, hanem a mélytengeri halászatot jelenti. Keresetük kiaknázhatatlan forrását. Horgászat a megélhetésért ezen a héten a Fishing and Hunting csatornán. A helyszín Afrika, a gyönyörű vadvilágban gazdag Okavango delta vidéke. Tökéletes hely a bölényvadászatra. Tony Macris tesztvadász egy új fejlesztésű fegyverrel és tölténnyel indul a hatalmas vad elejtésére. Szabad ég alatt ezen a héten a Fishing and Hunting csatornán.